Kanadai nap után tanárképzéssel folytatjuk innen a stúdióból. Köszöntöm dr. Dávid Mária főiskolai docenst, ő lesz a beszélgetőtársunk. Többször volt már témánk érthető módon az, hogy egy konzorcium keretében részt vesznek a Joint Master képzés minél magasabb szintű kifejlesztésében. Pontosan hol áll most ez a folyamat? A Joint Master képzés az egy közös nemzetközi mestertanárképzés kidolgozására indult. Ez év januárjában a Gröningen Egyetem meghívására a Fiskánk 3 oktatója ment ki egy ilyen pályázati előkészítő értekezletre. És ennek az értekezletnek a keretében kidolgoztunk 2 pályázatot. Egyiket a mestertanárképzés, európai mestertanárképzés kidolgozására, a tanmenet kidolgozására, főként az ilyen elméleti tárgyak, a másik pályázat pedig a gyakorlati tárgyak kidolgozására történt. Ezek a résztvevő partnerek, ebben a konzorciumban résztvevő partnerek, a Gröningeni Egyetem az, amelyik irányítja ezt a konzorciumot, Prágai Egyetem, Tartu, Edinburgh, Helsinki Egyetem, Barcelona, így van, van és Tartu, Észtország, és az Eszterházi Károly Főiskola az, aki ebben a programban a résztvevő egyetemek között a program kidolgozásában szerepet vállalt. A fő cél az, hogy 2010-ben el tudjon indulni egy olyan közös képzés, aminek keretében azok a hallgatók, akik mestertanára szeretnének válni, 3 országban tanulhatnak, folytathatják tanári képzésüket külföldön. Ebben benne van az is, hogy a gyakorlati és az is elméleti tárgyakat is valahol külföldön folytatják. Tehát mondjuk például, hogyha Gröningenből jön ide hallgató, általában egy ilyen 60 kreditben gondolkodunk, annak az egyik felét a hazai országban, tehát a anyaországban tölti le a hallgató, és 30-30 kreditnyi nemzetközi kreditbe gondolkozó, 30-30 kreditnyi egységet egy másik országban, illetve hát 2 másikban, tehát 35 egyikben, 35 másikban. És hát mondjuk úgy lehet elképzelni, hogy Gröningenből, hogyha jön hallgató, akkor például a gyakorlati oktatását mondjuk itt tanít a gyakorlóiskolánkban, mondjuk matematikát tanít angolul nyelven. 3 fő ilyen területe van ennek a tanárképzésnek. Egyik a matematikai terület, természettudományi terület, idegennyelvi képzés, főként az, amire ez a 3 képzési ágra fókuszálunk, ezt szeretnénk kifejleszteni. Ez azt jelenti, hogy ebben a 8 országban ez a 9 intézmény teljesen egyformán építi fel ebben a képzését? Mert hiszen különben nem lenne átjárható. Most pillanatnyilag a két megnyert pályázatnak az indító értekezletén vagyunk ebben a héten. Tehát ezen a héten 10 külföldi kollégával együtt próbáljuk meg kialakítani ennek a kereteit. Több ilyen értekezlet lesz, amikor a magyar szakemberek a külföldi kollégákkal együtt dolgozva alakítják ki tulajdonképpen a tanmenetét vagy a tantervét ennek az egész közös képzésnek. Most zajlik ezen a héten. Igen. Pont, tehát gyakorlatilag akkor most 7 országból itt vannak a szakemberek, akik a pályázati programban részt vesznek, annak érdekében, hogy tanácskozzanak. Mennyire izgalmas ez a munka, hiszen már a felsorolásból is kitűnt, hogy nagyon, nagyon különleges tényleg ez az egész helyzet, nagyon változatosak az országok. Így van, és a képzési rendszer is nagyon változatos, tehát a tanárképzési rendszer is nagyon változatos, és nyilván a kulturális háttér is. És a projektnek pontosan ez a fő célja, hogy ezt a Európában létező sokszínűséget, specialitást, azokat a esetleg különleges tartalmakat, ami egy-egy egyetemnek a sajátossága, ezeket megpróbáljuk beemelni ebbe a képzésbe, hogy minél gazdagabb, minél szélesebb látókörre, módszertani repertoárral rendelkezhessenek a hallgatóink. Mit tud ehhez hozzáadni az Eszterházi Károly Főiskola? Mi az a specialitás, amivel esetleg tényleg hozzá tud járulni ahhoz, hogy még jobb legyen ez a program? Hát mi területünk, mind a két projektben vannak alprojektek, és az alprojekteknek a
vezetői mi a közös tárgyaknak, tehát a pedagógiai, pszichológiai tárgyak kidolgozásáért vagyunk felelősek az egyik projektben. A másik projektben, az egész projektnek, tehát gyakorlati képzésben a kidolgozott produktumoknak az értékeléséért vagyunk felelős, tehát azoknak vagyunk a felelősei, hogy igazából milyen tantárgyak lesznek azok a specifikumok, amivel mi hívogatjuk ide a hallgatókat, ezt fogjuk kidolgozni az elkövetkező egy évben, és az utána következő tanévben pedig próbakurzusokat futtatunk le. Úgy gondoltuk most itt ebben a konzorciumban, hogy 5-5 hallgató jönne minden országba, illetve próbálnánk megfogadni, és hát ebben a próbakurzusban nyert tapasztalatok alapján továbbfejleszteni ezeket a tantárgyakat. Gyakorlatilag ugye 2010-től indulna a képzés, úgyhogy most igazán még ennek a tanmenetnek a kidolgozásánál vagyunk, az elején vagyunk, úgyhogy még nem tudom megmondani teljes pontossággal a specifikumokat, de vannak. Hét elejétől zajlik ez a konferencia. Mi az, amiben már tisztul a kép? Mind vannak túl? Mit sikerült eddig kidolgozni együtt? Hát gyakorlatilag ugye készpályázatok azok, amik megszülettek, és az Európai Unió elfogadta ezeket a pályázatokat. Ez azt gondolom, hogy már maga egy nagy eredmény. És ennek a hétnek a fő témája az, hogy minden egyes programcsomag, ugye említettem, hogy mind a két pályázat egy ilyen 8-10 programcsomagból áll össze. És most ezen a héten minden programcsomagnak a megbeszélése, a felelősöknek a kijelölése, a határidőknek a kijelölése történt, a következő értekezleteknek az előkészítése, ahová már több kollégát vonunk be, ahol már a különböző tárgyak szakemberei is megjelennek. A legkorábbi értekezlet, ami következik Barcelonában, lesz 2008. februárjában, és ott különböző workshopokon már a szakemberek dolgoznak együtt a tantárgyi tartalmaknak a kialakításán. A mi főiskolánkról három kar, a tanárképzés és tudástechnológiai kar a projektnek a gazdája, de együttműködünk a bölcsészettudományi karral, a természettudományi karral, nemzetközi kapcsolatok központja és a gyakorló iskola is egy nagyon fontos partner ebben. Éppen ezt akartam kérdezni, hogy kik dolgoznak jelen pillanatban ebben, hiszen látszik, hogy egy hosszú távú tervről van szó, maga a folyamat is nagyon hosszú, hiszen 2010-ben kezdhetik el, látszik, hogy gondosan előkészített, átgondolt ez az egész folyamat. Mi az az apparátus, ami szükségeltetik ehhez a főiskola részéről? A pályázat megnyerését követően egy értekezletet hívott össze a karunk dékánja, amiben tájékoztatta elsősorban a főiskola, tájékoztattuk a főiskola vezetését erről a két projektről, és megalakult egy szakmai tím azokból a szervezeti egységekből, amiket az előbb említettem. Körülbelül ilyen 20 fős itt a főiskolán belül az a szakmai tím, ami ennek a pályázatnak a megvalósításán dolgozik. Nagyon sokféle részterülete van, ahogy említettem, hogy a gyakorlati képzésbe hogyan lehet bekapcsolni külföldi hallgatóknak, mondjuk itteni gyakorlatban mi hallgatóinknak, hogyha kimennek, akkor azokba a gyakorlatokba, hogy külföldi iskolákban tanítsanak, vagy akár csak hospitáljanak, mondjuk, hogyha erről van szó. Beletartozik az elektronikus portfóliónak a kialakítása például, beletartoznak hallgatói kutatások ebbe a pályázatba, és a különböző tantárgyak, ahogy említettem, pedagógiai, pszichológiai tartalmú modulok, szakmódszertani modulok, gyakorlati képzési modulok, tehát ezek mind benne vannak, és hát igyekszünk azokat a szakembereket bevonni, akik ebben ténylegesen fognak majd dolgozni, meg együtt fognak működni. Az eddigiek során mi derült ki? Mennyire beszél egy nyelvet ez a 9 egyet? Mert hiszen hát teljesen egy... más kultúra, természetesen nem anyanyelvre gondoltam, szakmai egy nyelvet. Nyelvet beszélünk, mert angolul beszélünk mindnyájan, de egy-egy témánál, tehát mondjuk például a hallgatók gyakorlati képzésének a felügyelete, irányítása szupervízióként van jelölve,
És mondjuk amikor ez a munkacsomag került megbeszélésre, és a hozzászólásokból lehetett látni, hogy maga a szupervízió, mint fogalom alatt, ugye teljesen más-más tartalom az, ami asztalnál ülő szakembereknek a fejébe, illetve a iskolai gyakorlatban, mint a hallgatók irányítása megjelenik. Tehát azt gondolom, hogy ezért is nagyon érdekes ez a munka, mert ugye lehetőséget ad a együttműködésre, az egymástól való tanulásra. Azt gondolom, hogy nagyon sokat szélesedik ebben azoknak a kollégáknak és a látókörre, akik benne dolgoznak, és a hallgatók is, remélem. Tehát ehhez a programhoz ugye a próbakurzusoknál tartoznak, megkapcsolódnak diákcserék és tanácscserék is, remélem a következő évben ezekre is sor kerül. Mi az, amire még sor kerülhet a héten? Milyen penzum van még hátra, hogy sikeres legyen az EGRI konferencia? A mai nap zárjuk ezt a szűkebb szakmai tímnek a megbeszélését, és holnap a projektkoordinátor, Jan Folker Denium, aki a Gröningen Egyetemnek a oktatója, ő a magyar szakmai tímmel fog találkozni. Reggel a gyakorlóiskolában tesz egy látogatást, és utána 11 és 3 óra között a szakmai tímmel, a magyar, a mi főiskolánk szakmai tímjével folytat megbeszélést a együttműködésről. És utána következik Barcelona, a következő konkrétabb lépés februárban, ugye? Így van, Barcelonában már a természettudományi matematikai tárgyak, általános tárgyak és az egész tanmenetnek a kidolgozásáról fogunk tárgyalni. Hogy látja, a vállalt határidőt lehet-e tartani? Valóban 2010-ben be lehet-e indulni? Hát azt gondolom, hogy ebben nagyon sok mindentől függ még. Például a magyarországi akkreditációs folyamatoktól is függ, és hasonló helyzetben van, úgy tudom, Barcelona és Prága is, tehát a bolognai folyamatra való áttérés ez nem feltétlenül csak minket érint, de mi azon leszünk, hogy ezen nem újjon. Tehát én azt gondolom, ezt a tímet látva, hogy maga a program kész lesz, akkor, amikor a pályázati határidő lejár. Köszönöm szépen. Minden úgy legyen, és akkor legközelebb Barcelona után beszélgessünk erről a témáról. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba. Én is köszönöm a meghívást.